Vizsgálják az olasz hatóságok, hogy miért fluoreszkált zölden vasárnap Velence főcsatornájának egy szakasza. A környezetvédelmi hivatal mintákat vett, hogy tanulmányozzák a víz összetételét. A rendőrség pedig sajtóértesülések szerint azután nyomoz, hogy környezetvédelmi aktivisták érintettek-e az ügyben. Olaszországban ugyanis a közelmúltban volt több hasonló eset, azonban a Velencében történtekért eddig egyetlen csoport sem vállalt felelősséget. Zöldes színben fluoreszkáló vízről készített felvételeket az olasz tűzoltóság Velencében vasárnap. Járőrhajójuk a város főútvonalán, a Canal Grande-n, a Rialto híd közelében fedezte fel az elszíneződést, amely szerintük a hidraulikus szivárgásokat jelző folyadékra hasonlított. A regionális környezetvédelmi hivatal vízmintákat kapott, hogy beazonosítsák a csatornában lévő különös anyagot, amely a helyiek szerint nem véletlenül került a vízbe. Szerintem ez egy sajnálatos eset, nem szabad ilyen vandál módon viselkedni. A turisták úgy érzik, mintha Disneylandben lennének, mókásnak tartják, pedig nem az, vélekedett egy férfi. A rendőrség nyomozást indított, megnézik a környékbeli biztonsági kamerák felvételeit is. Az olasz sajtó szerint azt vizsgálják, hogy nem klímaaktivisták próbálták-e felhívni magukra a figyelmet a vasárnapi evezős regatta alatt. Nem ez lenne az első ilyen eset. 1968-ban egy argentin művész festette zöldre a csatorna vizét a 34. Velencei Biennálén, hogy felhívja a figyelmet a környezetvédelem fontosságára. Remélem, hogy ez nem válik rendszeressé. Velence térsége köztudottan érzékeny, és az utóbbi időben rosszul bántunk vele, mondta a tűzoltóság egyik mérnöke. Olaszországban a közelmúltban környezetvédők egyre gyakrabban vesznek célba műemlékeket. Egy hete például az utolsó generáció aktivistái korommal festették feketére a római Trevi kút vizét. Az akcióval a fosszilis tüzelőanyagok használata ellen tiltakoztak, amit transzparenseiken is feltüntettek. A velencei csatorna zöldre festéséért azonban a korábbi esetektől eltérően egyetlen aktivista csoport sem vállalt felelősséget, és követelésekkel sem álltak elő.